Ugyanis újra bebizonyosodott, hogy nem feltétlen az a lényeg, hogy milyen világeseményre jutunk el, milyen híres politikusokat, sportolókat, művészeket fényképezünk, hanem az a legfontosabb, hogy kinek a kezében van a fényképezőgép. Úgyhogy ez egyfajta felelősség is, és egy nagyon nagy lehetőség arra, hogy tényleg fantáziával, hozzáértéssel nagyon komoly dolgokat lehet alkotni. Gratulálok a pályázóknak, a díjazottaknak és a szervezőknek is, és remélem még találkozunk hasonló esemény kapcsán. Köszönöm szépen!